Sziasztok! Ez itt újra az NHL podcast, vagyis rájátszás, minden ami NHL. Itt van ma is velem kettő podcast társam, az egyik Pali, Sziasztok! a másik pedig Krisztián. Sziasztok! És ma ismételten az elmúlt pár nap, hét történését fogjuk majd kivesézni. Először is a 1/1-essel szeretnénk foglalkozni, ő pedig ugye nem más, mint Connor McDavid, aki ugye megsérült, és valószínűleg hosszabb kihagyás vár rá. Ti mit gondoltok, mennyire befolyásolhatja ez a sérülés esetleg az Edmonton jövendőbeli szereplését az NHL-ben? Először is sziasztok! Szerintem nagy hatással lehet ez az Edmonton szezonjára. Connor McDavid már nagyon kezdett beindulni, és hozta a pont per meccs átlagot, és ez az edmontoni támadógépezet is kezdett nagyon beindulni. Az ő kiesését nagyon megérezheti az Edmonton, és nagyon sokat jelenthet az ő jövőjük szempontjából erre a szezonra. Esetleg el tudsz képzelni olyan személyt az Edmontonon belül, tehát egy olyan másik korábbi draft választottat, esetleg kiemelt draft választottat, aki esetleg az ő helyébe tudna lépni, hiszen elég jó szezon kezdet sikerült produkálnia ugye az Edmontonnál, mint az Edmonton erejéhez képest. Ugye mondhatjuk, hogy valamilyen szinten azért az ő játéka kimagaslik a csapatból, és hát ugye így mondhatjuk úgy is, hogy már ilyen korán húzó embere tud lenni ennek az együttesnek, tehát akár úgy is mondhatjuk, mint ugye tavaly, ugye a Florida választottja, szintén ugye húzó ember tudott lenni, ugye Ekbladról van szó, de ugye ugyanúgy ezt látom meg Davidben is, és ugye látjuk ugye Buffalo-ban, ugye Eichhelnek is ugye sikerült ugye egyre jobban beilleszkednie a Buffalo egységével, szerintem Billsman itt egy rendkívül jó munkát végez, erre majd később kitérünk még. Pali, téged is szeretnék megkérdezni, hogy te mit gondolsz arról, hogy mi lehet az oka annak, hogy Connor McDavid hiánya mit okoz majd? Tehát inkább úgy kérdezem, hogy mi lehet a következménye annak, hogy ő most kidőlt a csapatból? Nagy szeretettel köszöntök még egyszer én is mindenkit. Hát ugye McDavid nem a semmiért kapta az első hónapban a hónap újonca címet, azért azt láthatjuk, hogy szinte gond nélkül sikerült beilleszkednie az NHL-be. Nagyon rossz volt ez a Philadelphia elleni sérülés. Ugye láthattuk, hogy nagyon jól mennek a játék, és a csapat is kezdett jó útra térni. Azóta 2 vereségük van. Ugye a törött kulcsont azért az nem egy gyorsan gyógyuló sérülés. Szerintem január körül nem is fog játszani. Mindenképpen egyetértek. Úgy tudom, hogy ez, bocsánat, beleválok a szavadba, én úgy tudom, hogy körülbelül 6-8 hét kihagyás vár rá, minimum. Tehát addig igazából még a mozgásokat sem nagyon kezdheti el. Ugye addig csak az edzőterem, úgymond futógépek és a könnyebb erőléti gyakorlatok maradnak, hiszen azokat tudja csinálni. Az annyira nem vesz igénybe a karját, mint például egy lövőedzés, vagy egy ügyességi gyakorlattal ellátott feladat. Igen, szerintem is hibát követnének el az Oilersnél, hogyha ezt siettetnék. Januárig biztos hogy nem fog játszani, nem akarják, még egyszer mondom, ezt elsietni ezt a dolgot, hiszen azért, ha ne adj Isten rásérülne, akkor az még több kihagyást vonna maga után. Az Edmonton jelenleg ugye utolsó a divíziójában, tehát nem vártam ezt tőlük, jobbat vártam, de így, hogy kidőlt McDavid, szerintem nem lesz olyan jó formájuk, mint előtte, de még esetleg a visszatérése után akár újra jó formában lendülhetnek. És az, hogy kiléphet a helyére, hát azt már meglátjuk, esetleg most Jakupovtól kéne még több, Eberle-től talán, de hát meglátjuk majd, Chiarelli eldönti. Én például személy szerint én egyelőre ebben a szezonban Nugent Hopkins játékát is eléggé szürkének találtam eddig. Nem érzem annyira azt a nagy lendületet benne, mint eddig. Nem rossz, mert ugye szépen termeli a pontokat, hiszen már 12 pontot sikerült termelnie, de hát annyi pontot termelt, mint az újonc Connor McDavid, és azért én Nugent Hopkins-tól azért egy kicsit többet vártam volna. Tehát eddig az elmúlt
az elmúlt meccseken, tehát ugye a bajnokságból ők már lejátszottak 15 mérkőzést, és én ebből a 15 mérkőzés alatt én nem tudtam egy olyan következtetést levonni az ő játékából, hogy most tudná adni a tavalyi önmagát, mert tavaly voltak olyan meccsei, voltak olyan periódusai a szezonnak, amikor például Nugent Hopkins mondhatjuk, hogy a hátára vette az Oilers, és komoly kihívói tudtak lenni komoly csapatoknak, akiknek végül az 1-2-3-4 pont, amit elloptak tőlük, az később az végelszámolásnál nagyon hiányzott, vagy nem tudták elérni azokat a megcélzott helyeket, tehát rosszabb kiemelést tudtak csak elérni ugye a rájátszás szempontjából. Tehát az Oilers egy úgymond olyan csapat volt, aki sok borsót tört mások orra alá. Ti ezt hogy látjátok? Ha Hall és Nugent Hopkins végre visszatér a régi formájába, akkor az Oilers még törhet borsot sok ellenfél óra alá, és meglepetés csapat is lehet akár. De mindenféleképpen szükségük van egy erős Taylor Hallra, és egy nagyon jó Nugent Hopkinsra. Oli, esetleg te még hozzászólnál valamit ez az Oilers-ös témához és McDavid hiányához? Annyiban, hogy azért Taylor Hall-tól többet hova várjunk, azért szerintem nagyon jó formában van. Valóban és inkább azzal értek egyet, hogy Nugent Hopkins-tól kéne több, bár ugye, ahogy mondtad te is, azért ő is elég szépen termel, most azért nyilván több szerep fog ráhárulni is. De Taylor Hall szerintem nagyon jól teljesít. Ő nem tud ennél többet hozni, azért ez a 6 gól, 10 gólpassz azért az nagyon szép teljesítmény. Igen, eléggé rendben van. Én még annyit szerettem volna hozzáfűzni ez a dologhoz, hogy én úgy gondolom, hogy ez az Edmonton még formálódik, de én látom azt, hogy elindultak valami fele. Most már másabb a felfogás, mint az előző pár szezonban, most mint egy kicsit tudatosabb útvonalat célzott volna meg, egy olyan útvonalat, amit meg lehet hódítani, tehát fejlődés szempontjából rendkívül jó útra szeretne lépni az Oilers, én úgy látom. És ugye nyilván ebben a váltásnak, a vezetőségben bekövetkezett váltásoknak is ugye hatalmas szerepe van, hiszen a vezetőedző és a GM is új az Edmonton Oilersnél ettől a szezontól kezdve. És én úgy érzem, hogy ez a változás egyelőre még nem ért be, de az Oilersnek vannak olyan pillanatai, olyan periódusai egy mérkőzésen belül, ahol már látszik az, hogy ez a csapat ez nagyon jó lesz, ha összefor. Csak hát ugye az idő ugye azt fogja eldönteni, hogy pontosan mennyi idő lesz az összeforrás, ha sikerül sikeresen abszolválniuk, ugye az összeforrás, ugye a csapategységet sikerül rendesen összekovácsolni, és én úgy gondolom, hogy ez a szezon még biztos rá fog menni, de lehet a következő is még. Ti ezzel esetleg egyetértetek, vagy van ellenvetétek se? Én teljes mértékben egyetértek. Vételetek? Aha, és miért értesz egyet? Tehát Hát az Oilersnek még a szezon előtt mi is mondtuk, hogy még nem az a rájátszás csapat, és a okos építkezés kell, hogy őket jellemezze, és az első 15-20 meccsen a csapategység megcsinálása és a jó chemistry megalkotása lesz a vezetőedzőnek a feladata. Bocsánat. És ami egy nagyon időigényes feladat szerintem. Főleg így, hogy most McDavid kidőlt. Értem. És Pali, te esetleg szeretnél valamit mondani még hozzáfűzni ehhez? Egyetértek mind a kettőtökkel. És valami egyéni gondolat még? Hát úgy nagyjából ennyi, hogy szerintem is ez a szezon most így, főleg ezzel a sérüléssel így most inkább erre az építkezésre fog rámenni, hogy még jobban összeszokjanak, a fiatalok tapasztalatot szerezzenek, aztán majd újult erővel lehet újra tényező az Oilers a ligában. Tehát akkor ennyit az Oilersről. Következő témánk pedig Patrick Marleau-vel kapcsolatos, hiszen olyan pletykák jelentek meg az elmúlt pár napban, miszerint ő szeretné elcseréltetni magát, és igazából ő megmondta, hogy melyik 3 csapattal hajlandó komolyabban szóba állni.
Ugye itt olyan csapatok voltak főleg megemlítve, ahol igazából van úgy mond jövőkép, van cél, ugye mindig komoly contender csapatokról van szó. Ugye az első, amiről nagyon sokat cikkeztek a kanadai lapok, a többi másik két csapattal együtt, ugye az első a tavalyi President Cup kupa győztes, szóval kupa győztes, elnézést, President Kupa győztes New York Rangers. Ugye emellett még az idén gyengelkedő Anaheim Ducks is szóba került, illetve úgy is mondhatjuk, hogy az elmúlt 5 tehát az elmúlt 5 évben kettő darab Stanley kupát megnyerő Los Angeles Kings is, ugye, úgymond rajta van ezen a listán. A 3 ugye az a Chicago, ezt egy kicsit összekevertem, azért elnézést kérek mindenkitől. Tehát, ti mit gondoltok közül a 3 csapat közül? Melyik feküdhetne legjobban Marleau játékának? Esetleg melyik lehetne az a csapat, ahol, ha ezek a pletykák igazak, ki tudnak kötni? Ti mit gondoltok erről? Pali, téged kérdeznének elsőként. Fú, hát azért ugye 36 évhez, vagy már be is töltötte ugye Patrick Marleau közeledvén, ugye nyilván olyan csapatok kerülnek szóba, akik még ugye esélyesek valamit elérni idén, vagy a jövőben a ligában. Ugye 2 éves szerződése van most Marleaunak. A Kings és a Ducks az azért gondolom úgy, hogy oda szeretne menni, mert szerintem nem akarja elhagyni ezt a kis kaliforniai légteret. Viszont a Sharks-tól azért lenne ez szerintem butaság, mert ugye komoly csoportellenfelekről van szó. Még akkor is, hogyha idén a Sharks talán nem lesz playoffban, bár ehhez még nagyon sok minden kell. Én a legjobb döntésnek hiába ugye közismert, hogy szeretem a Kings, mégis inkább azt mondom, hogy a Rangersben lenne a legjobb helye Marleaunak, hogyha elmegy. Azért ott egy nagyon jó kis első sort tudna kialakítani. Mert szerintem mindenképpen elsősoros játékosról van szó. Én úgy gondolom, hogy igazából azért nem lenne jó, hogyha a Ducks, vagy esetleg a Kings lenne a választás, hogy nem is sikerülne megállapodni. Én úgy gondolom, hogy egy San Jose elleni meccsen biztos utaznának rá. Hát szerintem biztos, hogy le akarnák akkor bombázni, le akarnák őt vadászni. Ezzel annyira nem értek egyet, azért ugye volt a csapat kapitánya is, Marleau. Nem hiszem, hogy azért annyira rámennének. Hát láttunk már ilyet, hogy rámennek, és nem számít rá az ember. Tehát bármi lehet. Azért a volt kapitány, meg azért nyilván kiváló kapcsolata van a játékostársakkal, a szurkolókkal is, bár erről ugye komolyabbat nem lehet tudni, de azért nem a semmiért valaki egy csapatnak az alternatív kapitánya. Ez így van. Én ennyit tudok mondani, hogy azért lenne butaság, mert ugye csoportrivális a Kings és a Ducks is. A Rangersben meg azért ott keleten könnyebb dolgokat elérni, nem elvéve persze a csapatoktól, de a nyugat szerintem valamivel erősebb. Krisztián, te hogy vélekedsz erről? Én ezt úgy gondolom, hogy kezdjük a Sharks-szal. A Sharksnál még mindig chemistry gondok vannak, hogyha ez felvetődött egyáltalán, és Marleauval akarják ezt megoldani szerintem. Nézzük a fizetését. 6,6 millió a fizetése 2 évre. Most van 2 csapat, akiknek lesznek komoly lejáróik, az a Rangers és a Kings. A Kingsnek ott lesz Kopitar és Lucic. És nem biztos, hogy akkor beférne úgy a sapka alá jövőre. A Rangersnél se érné meg pontosan ezek miatt, az okok miatt. Tehát ezt egy olyan GM vállalná be, aki nagyon rövid távon gondolkozik. Szerintem. A Rangersben látok fantáziát, mivel én azt gondolom, hogy még mindig van egy nagy lyuk a szélsőknél, amit Marleau be tudna tölteni, de én azért nem örülnék az ő érkezésének, mert biztos lennék benne, hogy akkor komoly távozóink lennének a nyár folyamán, mivel nem férne be 1-2 fizetés a sapka alá Marleau fizetése miatt. Hát én úgy gondolom egyébként ezt a
ezt a dolgot, hogy azért például a Kingsnél én inkább egy kopitát tartanék meg. Tehát most lehet lejár Lucic szerződése és... Tehát én inkább kopitát tartanám meg. Én is egyértelműen. Ezzel. Egyértelmű nálam is, abszolút. Tehát Szia, Lucic. Lucic helyére érkezhetne? Hát én most nekem nagyon tetszik Lucic játéka. Hát majd meglátjuk, ez még a jövő zenéje. Még az sem biztos, hogy ezek a pletykák igazak. Bár azért elég komoly oldalak hozták le, szóval várható a közeljövőben, hogy lesz valami mozgás. Hát ez még úgy van a jövő zenéje, hamarosan kiderül, hogy pontosan mi is lesz ebből. Következő témánk pedig John Tortorella, számomra ez egy nyelvtörő volt mindig is az a név, de se baj, tehát az új Columbuszi vezetőedző eddigi tevékenységét vesztjük Torcsa alá egy kicsit, és szeretnénk úgymond megnézni jobban, hogy pontosan mennyit sikerült változtatnia a kabát, ahogy én nevezem, ugye Blue Jackets játékán. Krisztián, téged kérdeznélek elsősorban, hogy szerinted mi változott a Columbus Blue Jacketsnél egyelőre az edzőváltás óta? Ami a legfontosabb, megszerezték első győzelmüket, John Tortorella szereplése alatt eddig 4 győzelem és 5 vereség a mérlegük, és van változás a keretbe, és a fejekbe, de én még mindig nem látom azt, hogy ez a csapat idén a rájátszásért küzdjön. Hát én úgy gondolom, hogy szerintem a rájátszás már elment. Én is. Az a baj, hogy az első 7 meccs az már nagyon sok volt, és most se a legjobbak, már azért van némi pozitív változás, de én nem látom azt, hogy idén ők komolyabb tényezők lennének. Esetleg lehetnek trédek, lehetnek játékos mozgások a csapatnál? Ha ez a helyzet nem változik, én biztos vagyok benne. És akkor ki lehet esetleg potenciális eltrédelni való játékos? Tehát ki lehet az, akit eltrédelni akkor a Blue Jacket vezetőségükkel? Tehát akkor melyik játékos trédelnék el? Hát például Cam Atkinson személye merült fel régebben, akit eltrédelhetnének. Azon kívül nem nagyon, tehát egy Johanssent biztosan nem fognak, se egy Ryan Murray-t. Jennerbe se hiszek, bár Jennerbe se hiszek, bár az ő helyzete egy kicsit veszélyeztetettebb ebből a szempontból. De ő is alternatív kapitány, nem fog elmenni szerintem. És amúgy Bár már volt. pontba jelentkezik érte? Hát akkor egyértelmű, de még ebbe is azt van tehát olyan ajánlat, hogyha esetleg érkezne meg. Én például én el tudnám őt képzelni más csapatban is. Függetlenül, hogy ugye ő fix első soros a Columbusba, de én el tudnám őt képzelni. Esetleg Foligno-val kapcsolatban mit gondoltam? Hát kapitányt azért, ő azért nagyon komoly személy ott. Ő szerintem marad mindenképp. Ugye tudjuk, hogy Brandon Saad ugye egyelőre még nem tudott nagyon sikeresen beilleszkedni, úgy gondolom. Tehát ugye nyilván őtől nem fognak megválni szinte 1000%. De például ugye ott van még ugye Carlson, nem tudom, Carlsonról mit gondoltok? Az ő helyzete szerintem veszélyeztetett. Tehát ő is benne lehet egy trade-be. És esetleg mit gondoltok még, bocsánat, ennyi kérdést teszek fel. Csak ugye én több olyan játékost is érzek a Columbusba, akinek a helyzete nagyon veszélyeztetett. Hiszen jött az új edző, itt ugye már úgymond nincsenek olyan csókosok, akik eddig voltak, olyan kedvencek esetleg, akik eddig voltak. És én látom azt, hogy ugye bátran belemert nyúlni a sorokba Tortorella. És én úgy gondolom, hogy azért ez nem a véletlen műve. Tehát ő lát itt valami lehetőséget, amivel a csapat még jobb lehetne. És én ezért is gondolom azt,
hogy például ugye Putin játéka, ugye az orosz Putin vagy Putin, nem tudom, hogy kell pontosan ejteni, hogy elnézést kérek, de az orosz játéka, ugye hát számomra idén hatalmas csalódás. Még a második sorban van, de szerintem jelenleg még ezt a szintet se éri el, tehát ha a harmadik sorban játszanak, akkor összevetni a két kezét. Én nem érzem most őt erős játékosnak idén. Ti hogy gondoljátok? Egyetértek, de én igazából az egész Columbuszi keretre ezt gondolom egyelőre, hogy... De tavaly például egy ilyen keretről azt mondtuk, hogy azért nem megy, mert sok a sérülés. Most nincs sérülés, és mégsem megy a csapat. Tavaly, mikor nem voltak sérülések, pedig szinte mindenkit bedaráltak. Lehet ezt a chemistry-re is fogni, de az a legnagyobb bajod, hogy a fejekben vannak a legnagyobb problémák. Én úgy gondolom egyébként, hogy a Columbusnál még mindig van egy halvány esély arra, hogy ha most tudnának egy nagyon jó 10-15 meccses jó szériát produkálni, legalább egy-egy pontokat elhozni sokszor, de inkább nyerni a meccseket, akkor még lehetne esélyük. Mert ugye azért nyugaton nagyjából relatív még egyben van a mezőny, hiszen nemrég kezdődött el a bajnokság, és ugye azt tudni kell, hogy igazából még mindig csak 9 pont hátránya van, amíg pont bejutó 8. helyen álló Ottawával szemben a Blue Jacketsnek. Igaz, a Blue Jacket keleten a második legtöbb meccset játszotta, hiszen már 16 mérkőzést játszott a Jacket. Én nem tudom, én úgy gondolom, hogy a Jacketsnek sürgősen össze kell kapnia magát, ha szeretnének még ezzel a szezonnak kezdeni valamit. Lassan a szezon egy negyede eltelik. Egy-két meccsen belül már a szezon egy negyedénél lesz. És a Jacket liga utolsó. És ezt ki gondolta volna, hogy egy Columbus Blue Jackets liga utolsó lesz. Bármelyik őtök gondolta volna? Pali, te ezt gondoltad volna? Nem, és én is egyetértek abban, hogy itt a következő 15 meccs az vízvalatható lesz. Itt azért komoly dolgok fognak eldőlni, hogy ki megy, ki marad, mi is a konkrét cél. De hát ugye gondoljunk bele, hogy lehetett volna esetleg, hogy az még az első fordulóban a New York Rangers fogadták, vezettek 55 percig, hogyha jól emlékszek, vagy lehet, hogy tovább is. Egy perc alatt fordult a Rangers. Ki tudja mi, hogyha megnyeri a Blue Jackets azt a meccset, lehet, hogy nem is beszélünk ilyenekről, de hát ugye de nincs a sportban, ha az egy felesleges. Ennyire egy négy szakadékban lökte be a Jacketet. Ezt nem akarom elnézni. Nem, csak hogy ki tudja mi lett volna, ha, de ugye erre felesleges beszélni. Hát a sportban a 6 című mondatok nem játszanak, tehát... Igen, csak ez érdekesség, hogy lehet, hogy még akkor mindig Tortorella még mindig idézőjelben munkanélküli, mert ugye szakértőként tevékenykedett, Hát, csapat nélkül. De hát egyetértek, mondom még egyszer, hogy itt következő 10-15 meccs az komoly dolgokról fog dönteni. Azért a playoff még szerintem sincs veszve, azért 4 meccs hátrányuk, 4 győzelem. Körülbelül komoly változások kellenek. A védelemben leginkább a támadójáték az még azt mondom, hogy talán még rendben is van. világos. Szerintem, ha nem kezdenek most egy winning streakbe, akkor egy olyan 5 meccses winning streakbe, akkor nincs miről beszélni. Pont ezt akartam mondani, hogy ha sürgősen nem találják meg a győzelem felé vezető utat, a győzelem ízét nem érzik meg, akkor vége. Tehát akkor kalapkabát van szó szerint a kabátnak. Úgyhogy ezzel is zárnám ezt a témát. Következő témánk pedig most egy kicsit elmegyünk még jobban kelet irányba, és a kelet élvonalával, az éllovasokkal foglalkozunk egy pár perc erejéig. Ugye itt először is ugye szeretném megemlíteni a Montreal Canadiens, aki egy elég szép rajtot produkált, és jelenleg vezeti a ligát. Utána pedig következik a most már 6 meccsel veretlen New York Rangers gárdája, és utána már egy kisebb szakadék kezd kialakulni mögöttük, hiszen utánuk a Washington, az Islanders, illetve a Pittsburgh és a Detroit, valamint az idei meglepetés Jersey és az Ottawa Senators következik. Azt szeretném kérdezni tőletek, hogy mi lehet az oka annak, hogy a Rangers föl tudja tartani egyelőre ezt a jó formát tavalyról, az alapszakaszból, illetve mi lehet az oka annak, hogy a Montreal egy ilyen bombarajtot tudott venni,
és azóta igazából csak 3-szor találtak legyőzőre, és abból is csak 2-szer tudták őket rendes játékidőben képvára fektetni. Mit gondoltok, mi lehet ennek az oka? Krisztián, téged kérdeznének először. Kezdjük a Rangers-szel. Szerintem az edző a legfőbb oka ennek, Alain Vigneault személye, aki nagyon jól tudja a csapatkémiát felépíteni, és ez láthattuk tavaly is milyen eredményekhez vezetett. Mint mondtam, a támadó egységben én vélek felfedezni nagy lyukakat, mint például Nash személye is, aki ebben az alapszakaszban nem nagyon remekelt. 3 gólt szerzett eddig. És a fiatalok, a feltörekvő fiatalok, mint például Kevin Hayes személye, meg Oscar Lindberg személye, aki kiemelkedő a Rangersnél. A Montreal pedig összeért a csapat szerintem. Piquet Subban személyében megvan a vezére a védelemnek. Pacioretty eddig remek formában van. Price meg folytatja a tavalyi teljesítményét. A többiekről a Jersey-vel egyetértek. Szerintem az volt náluk vízválasztó, amikor hosszabbításba legyőzték a Rangers-t, és azóta szereztek egy-két nagyobb skalpot. Én nem gondoltam volna, hogy a szezon ennek a felébe ők itt lesznek. Az Islanders az nálam mindig egy kérdőjel volt. A Washington és a Pittsburgh, a Washington az jó, de a Pittsburghbe én még nem látok potenciált. Rendben. Pali, te? Hát egyetértek abban, hogy azért a 2 listavezetőnek a védelemmel nincs gond, ugye ők kapták a 2 legkevesebb gólt. Montreal az embertelen formában van tényleg, de most a New York is ugye 6 meccset nyert. Mindenképpen fontos szerintem is Vigneault személye. Míg a Montrealnál tényleg ezek a szezon előtti változások, amiket én először még furcsáltam, hogy ugye Pacioretty a csapatkapitány, mégis ugye kimondottan kiváló szezont fut. Most ugye Price kidőlésével is sikerült azért elég szépen hozni a pontokat a Montrealnak. A többi, a Washington, azt én nem vártam ide, ugye ahogy mondtam az előző adásban is. Nekem picit meglepetés. Bár ugye ott elég jó keret van. A New Jersey azért én nem fűznék nagyobb reményeket még, hiába ugye komoly kedvenc nálad. A Pittsburgh szerintem azért ott lesz. Már a mai meccs azért itt szintén fontos lehet, ugye, most az éjjeli meccs, a Montrealt fogadják. A Tampától többet vártam, azért a 17 meccsből a 8 vereség rendes játékidőben az elég sok, szerintem. Tavalyhoz képest már. És nekem a meglepetés a Boston, hogy ugye elég jó. Hát relatív jó. Ugye, idegen. A Bostonnál szerintem egy olyan mottót lehetne alkalmazni, hogy idegenben otthon pedig idegenben, mert hát mondjuk ki, hogy ezt most furán fog hangzani, de a Boston jelenleg idegenben a legjobb keleti csapat. A Montreal-al együtt. Tehát ezt most itt fura kimondani, 6-2-vel áll idegenben a Boston. Még otthon, hát ezt nem tudom, hogy mondjam, 1-5-tel sikerül eddig produkálni otthon. Én mondjuk úgy gondolom, hogy például a holnapi nap folyamán, ugye ezt az adást mikor fölvesszük, ugye 11. hó 11-e van, így hát még nem tudjuk, hogy mik lesznek a mérkőzések, ez és mondjuk jövő időben, hogy ki kivel játszik, hogy pontosabb képet kapjatok arról, hogy mi mire gondolunk. Ugye holnap este lesz majd egy Boston Bruins Colorado Avalanche mérkőzés. Én úgy gondolom, hogy a Bostonnál ez szintén egy úgymond határvonal lesz, mert most ugye egy olyan ellenfél ellen fognak játszani, aki hát idén, hogy is mondjuk, tehát eléggé szedett-vetett állapotban van, eléggé gyenguska. Én úgy gondolom, hogy a Colorado ide playoffban nem lesz, és
És hát azért a Bostonnak ezt a meccset be kéne húzni otthon, és azért ez vízválasztó lehet ugye a hazai szereplés szempontjából. De röviden a többiekhez még annyit hozzászólni gyorsan, aztán még hagyom, hogy elmondom valamit gondolatodat, bocsánat, hogy ezért itt belevágtam. De még annyit szerettem volna mondani, hogy én szerintem a Jersey meglepetése az azért az eléggé meglepő mindenki számára, hiszen senki nem gondolta volna, hogy a félig öregekből álló csapat azért egy ilyen jó rajtot tud venni. Hát ugye továbbá számomra azért itt azért vannak negatív meglepetések is. Tehát azért az Islanders számomra egy talány. Néha bravúros győzelmeket arat, néha pedig olyan csapatoktól kap ki, hogy szóval komoly bajok tudnak lenni. A Rangers az parádés, a Montreal szintén, a Washington szerintem jól rajtolt, de még ennél is jobbak tudnak ők lenni. Én a Detroit-tal jelenleg én úgy érzem, hogy nekem olyan semmilyen a játékuk egyelőre, velük kapcsolatban nem mondok semmit. Az Ottawánál is vannak szép momentumok, de még mindig formálódik a gárda, ez nagyon érződik. Hiszen egy nagyon fiatal csapatról lévén szó, ott még van mindig mit tenni-venni a csapattal kapcsolatban, illetve még amit szeretnék megemlíteni, a Pittsburgh Penguins, akik ugye valószínűleg rájátszásba fognak érni, még ezzel az úgymond kicsit újjá alakuló csapattal is, és még egy gondolatot engedjetek meg nekem, légy szíves, a Tampa Bay idei szereplése szerintem hát eddig eléggé hagy kívánni valót maga után. Ennyit szerettem volna elmondani röviden, és ne haragudj Pali, hogy belevágtam mondani valódba, bocsáss meg emiatt. Én már végeztem, Krisztián voltam. Krisztián, akkor vég. Ami nálam eddig csalódás keleten, az ugyanúgy a Tampa eddigi teljesítménye, a Philly az nagyon hektikus, képes jó teljesítménnyel a nagyobb csapatok ellen, és a kisebb csapatok ellen nagyon-nagyon szar teljesítményre. A Carolina hozza a tőle elvárhatót, tehát ugyanazt hozza, amit eddig. Torontóról beszéltem az előző adásokban, tőlük nem várok sokat. Igazából részemről ennyi, tehát ennyi a csalódás. Rendben. Következő kérdésem és észrevételem, az pedig a nyugati konferenciával kapcsolatban szintén egy hasonló megközelítési szempontból nézzük meg a nyugati konferencia csapatai. Ugye ott jelenleg annyit kell tudni, dióhéjban elmondom, aki esetleg nem tudná, hogy ugye jelenleg úgy áll a nyugat, hogy a Dallas Stars az első, majd a St. Louis Blues, a Minnesota Wild következik, a Nashville Predators, hát itt egyelőre számomra csak a Dallas meglepetés, a másik három nem. Majd a Vancouver Canucks, aki egy kicsit meglepetés számomra, a Kings, aki én ide várok, majd a Winnipeg, és most jön az igazi meglepetés, Arizona Coyotes. Ti hogy gondoljátok? Pali, téged kérdeznének először, de hogy gondolod a nyugati konferencia helyzet jelenállás szerint? Hát a Dallas vezető pozíciója azért az számomra is meglepő, bár utaltak azért a jelek a preseasonben, hogy jók lehetnek ezek a változások. Sharp nagyon jó formában van, Szegén is és Ben is, vagy Szegen, nem tudom, hogy melyik a helyes kiejtés. Szegen, teljesen mindegy, nagyon jó formában van. Működik a támadójáték, és most azért komolyabban hozzá tud tenni a meccsekhez a védelem is. Ugye tavaly, ahogy már mondtam, hogy elég sok meccsen inkább az volt cél, hogy minél több gólt lőjenek, mint amennyit kapnak a Dallasnál. Azért itt most azért tudnak kevés gólos meccseket is nyerni, bár ugye most éjjel éppen kikaptak, de ettől függetlenül nagyon jó a mérlegük. A St. Louis számomra az a meglepő, hogy a védelem nagyon jó, én nem vártam ennyire, hogy jó legyen. Minnesotát ide vártam, a Nashville-t én is. Hát a Vancouver az nekem nagyon nem meglepő, én azt mondtam, hogy ők ugye play-offba se lesznek, aztán itt a Sedineknek elég jó formát futnak. A Winnipeget nem vártam szintén, a Los Angeles, hát ugye azt tudjuk. Ott engem az lett meg, hogy a védelem nagyon rendben van, ott is inkább.
Ilyet az Arizona azért az nagyon nagy meglepetés nálam is. A többiről még kisebb meglepetés nekem a Chicago. Őket előrébb vártam így 15 meccs alapján. Illetve még talán a Calgarytól lehetett többet várni. Ugye ennyit szeretnék hozzáfűzni. Krisztián? Én annyit szeretnék hozzáfűzni, hogy kezdjük a csalódásokkal. A Calgary az egyértelműen az. Arról beszéltünk az előző adásokban, hogy ott chemistry problémák vannak. Főleg, Ennyi szóval baj van a csapategységgel, igen. főleg az, hogy Dougie Hamilton még mindig nem tudott beilleszkedni a csapatba. Én úgy érzem, hogy egyébként 5 trade lesz. Könnyen Én úgy lehet. érzem. Túl nagy pénze is van, és nem nagyon játszik. A másik ilyen Érzem, csalódás, komoly bajok lesznek még vele kapcsolatban. szerintem is. A másik ilyen csalódás a Colorado Avalanche, amelynek nagyon hektikus a teljesítménye, tehát a szezon elején volt olyan meccse, például az első meccse, ahol vezetett a harmadik harmad közepén 4-1-re, azt úgy sikerült kikapniuk 5-4-re. Tehát ott fejekben vannak a legnagyobb problémák, a védelem se az igazi. Aztán az Anaheim Ducks kárdáját emelném még ki, amelynél a védelem se a legjobb, de a támadó egységnél is vannak komoly gondok. Ami pozitív meglepetés, az mondjuk a Dallas, de az szerintem fekete ló volt a szezon előtt. A Vancouver az egyértelműen, tőlük egyáltalán nem vártam, sőt, én még azt mondtam a szezon felvezető adásunkban, hogy rosszabb esetben egy top 10 pick is ütheti a markukat. A Sedinikrek jók, az edző jó. És igazából a másik nagy meglepetés az Arizona Coyotes, ahol a fiatal sztár Anthony Duclair és Domi viszi a csapatot. Világos. Én is elmondom röviden, hát számomra meglepetés az Arizona, egyértelműen. Ugye, mint mondtam, meglepetés a Dallas elsősége, akármilyen fekete ló volt, nekem ez meglepetés. És gyengéket is ugye megemlítem egyelőre, Calgary egyértelmű, Anaheim szintén, és a Black Hawks is egyelőre számomra, egyelőre sántikál még a Black Hawks és a játékuk. Én a Colorado-t én amúgy sem vártam egy nagy duranásra idén, ugye, de számomra az Anaheim még mindig a legnagyobb csalódás egyelőre. És én elhiszem, hogy Andersen jó kapus, de én mindig úgy érzem, hogy egyszerűen a védelme az Anaheimnek az a romokban van. Tehát az, hogy minden meccsen 2 plusz, de inkább 3 gólokat kapnak, de mostanában csak 2 vagy 2 plusz van. Hát nem tudom. Most volt egy jó szériája a Ducksnak, nyert 4 meccset juniorba, azóta ismét elfogyott a tudomány. Tehát én nem tudom, ma esti Edmonton elleni meccs azért az csak ide lehet nyerni. Szerintem, tehát azért az Edmontonnak valamit kéne kezdeni magával. Nem tudom, Edmontonnak, bocsánat, Anaheimnek. Összekevertem a kettőt. Van ilyen. És az Avalanche gyenge teljesítményéről pedig én úgy gondolom, hogy azért ott is fiatalokból álló gárda van, és formálódik a játék, tehát szerintem még ott aznak idő kell, hogy alakuljon a történet. Rendben, Bali, még téged szeretnék megkérdezni röviden, hogy esetleg ki tudsz emelni egy olyan csapatot a ligából, aki hatalmas meglepetés, és egy, aki negatív, kelet-nyugat együttével. Nálam ki lenne ez a két csapat? Tehát a Colorado, hogy szerintetek, hogyha így folytatódik ez a széria, akkor Patrick Roy sorsa mi lesz? Egyértelmű, hogy kirúgják szerintem. Szerintem meg nem.
Szerintem még kap egy évet. Szerintem már elég időt kapott ahhoz, hogy megcsinálja a csapatkémiát, a keret magja nem változott, és Jerome Iguodala személyébe szereztek egy mentort a fiatal sztároknak. Én hasonló teljesítményt várnék el tőlük, mint most a Florida Panthers-től. Szerintem egyelőre nem biztos, hogy Patrick Roy megfelelő erre. Jó, köszönöm, csak annyit akartam. Szóval visszatérve a kérdésre, és a válaszod, amit Norbi kérdezett. Hát, hogyha két csapatot kéne mondanom, most a pozitív vagy a negatív? Egy pozitív az egész ligából, és egy negatív. Az egész ligából. Igen. A legnagyobb pozitívum, akitől nem vártam volna ezt egyáltalán, az Arizona. Nálam az benne volt. Hát negatívum. Legyen a Chicago. Hiába van tűz közelbe, azért én azt hittem, hogy vezetni fogják így az első 15-20 meccs alapján. Bár még a 20 meccs nincs meg, de az első 15 alapján azt hittem, hogy vezetni fogják a nyugatot minimum. Értem. Krisztián? Nálam, amely nagyon nagy meglepetés, az ugyanúgy az Arizona, amelyik a nagy csalódás az meg a Columbus. Jó, és akkor most már csak én maradtam. Hát nálam pedig a nagy meglepetés. Én inkább meglepetéssel kezdem, mert ez olyan jó hangzik. Hát azért számomra azért meglepetés a Buffalo. Mert azért nem egy olyan rosszul kezdték a szezon. Tehát azért tény, hogy nem világverő helyen állnak. De azért az a 14 pont azért az eddigi rajtjaikhoz képest eléggé szép. És már 7 mérkőzést nyertek. Tehát 15, majdnem 50%-os mutatóval áll a Buffalo, tehát számomra a Buffalo teljesítménye hatalmas meglepetés. Hát negatívumban pedig hát igen. Nálam a Calgary a hatalmas csalódás. Tavaly playoff lendületes fiatalok, igazolások, Jordanot is aláíratták, most meg olyan, hát nagy a baj. Nagy a baj. Calgary az meg a negatív meglepetés egyébként. Nálam. Hát, köszönjük szépen, hogy meghallgattatok minket. Mára ennyi lett volna a terve. Még van egy kérdés a Facebookról. Ó, Igen, hogy mit gondoltok? én ezt nem kaptam meg ezen. Azért köszöntem volna már a kedves hallgatókról. Mi lesz ez a kérdés? Mit gondoltok Ovechkinről eddig? Jó kérdés. Akkor én válaszolok erre a kérdésre. Várjál, mert ebben még itt még azért volt többi rész is a kérdésnek. Tudom, de azokat később teszem hozzá. Ja, akkor menjünk Hát sorba. egyelőre még nem indul be annyira a gólgyár, mint szokott. De alakul. Szerintem jól játszik egyelőre Ovechkin. Bár azért ez az elaludt és nem játszott és kikaptak 5-0-ra, azért az úgy nagyon kemény volt. A San Jose ellen, de amúgy szerintem rendben lesz Ovechkinben. Kit láttok eddig Bussnak? A draftról? Igen. Igen, a draftról volt az a kérdés. Nem is mindenki játszik, tehát... Hát ez egy jó kérdés, erre nem is tudnék válaszolni. Ezzel én is így vagyok, amúgy. Mert ugye sokan nem játszanak a draftoltak közül, például a Jersey elsőkörös választottja. A Kisfarmon van, akkor ugye a Bostonnak a draftoltja, Kisfarmon, meg a Providence-ben. Sorolhatnám még. Ám mondjuk azért vannak azért itt rukik, akik már bontogatják a szárnyaikat, már meglőtték első góljaikat. Hát mondjuk azért azért Larkin a pozitív értelmi meglepetés, de negatívat én nem tudom még egyelőre mondani, hiszen akik nem vannak a farmon, őket még nem láttuk az NHL-ben sokokat, és így nem tudom,
mondani. Pozitívumra én mindenféleképpen én Eichelt mondanám, mert számomra az ő játék az nekem meglepetés. Nekem meglepetés még a McDavid, ő is nagyon jól rajtolt, csak hát jött ez a szerencsétlen sérülés. És hát igen, a legnagyobb meglepetés számomra, amit sokan meg fognak lepődni, hogy én őt tartom a legnagyobb meglepetésnek, de szerintem a draftoltak közül ugye a fiatal Detroiti játékos, bocsánat, elnézést, tehát a fiatal Detroiti játékos, a Larkin játéka nekem nagyon szimpatikus, nagyon jól játszik. Ő nekem egy nagyon pozitív meglepetés nekem egyelőre a Red Wings-ben. Nem tudom, nektek van pozitív meglepetésetek? Meglepetés emberetek? Ha a rukikat nézzük, mindenképpen Panarin, brutális. Ezzel a sorral nagyon megtalálta a helyét, és ugye rendre ki tudja szolgálni Kane-t. Amit hossza kimelóz lől, azt csorgókat bevágják ügyesen, és ugye már 15 pontja van Panarinnak, bár neki ugye komoly rutinja volt KHL-ből. Pozitívum számomra is mindenképpen a Christian korábban mondta Lindberg, illetve ez a Domi, McDavid, Eichel trió nekem is nagyon nagy pozitívum. Negatívat úgy én is tudok mondani még egyenlőre. Krisztián, neked amúgy van olyan kedvenced, akit nagyon kedvenc? A rookie közül? Hát Eichel játékát nagyon kedvelem, aztán Lindberg is szimpatikus nekem, a másik pedig Anthony Duclair. Tudom, hogy nem újonc, mert tavaly már játszott egy meccset a Rangersbe, de szerintem, igen, de szerintem nagyon megbánhatja azt a Rangers, hogy eltrédelte Keith Yandleért. Nagyon nagy tehetséges srác. Már a első szezonjában ütött egy Mester 3-ast, és a Quebeci utánpótlás ligában a legutóbbi 2 szezonjában ütött összesen 100 gólt. Hatalmas tehetség és hatalmas skillnek számított a 2013-as drafton. És most így visszagondolva, így egy hatalmas pazarlásnak tűnik az ő eltrédelése. Világos. De ha meg azt vesszük, akkor azért a Rangers még de nagyon rendben van. Tehát azért nem olyan nagy pazarlás, nyilván azért itt még azért kell idő Duclairnek. Nyilván az első pár meccse nagyon jó, nagyon jól sikerült. De még azért lehetnek változások. Egyértelműen lehetnek, azért még rengeteg van. Nem tudom, ti gondoljátok. Részemről ennyi, amit hozzá akartam fűzni. Ja, rendben, jól van. Nálam Akkor is. viszont most már tényleg köszönjük szépen, hogy meghallgattok minket, és elnézést kérek ezért a kérdésért. Én ezt nem kaptam itt a srácoktól, terelődött erről a figyelmem. Szeretném megköszönni, hogy ma is minket hallgattatok. Először szeretném megköszönni, Pali, hogy itt voltál velünk ma este. Köszönöm a lehetőséget, sziasztok, jó éjszakát! És köszönöm szépen neked is, Krisztián, hogy itt voltál velünk ma este. Sziasztok! És nektek is köszönöm, hogy meghallgattatok minket. Hamarosan újabb résszel jelentkezünk. Várjuk a kérdéseket, a kommenteket, és bármilyen építőjellegű kritikát, melyen jobb lehet a műsorunk, bármely Facebook oldalon, vagy bármely link, esetleg a YouTube videó alá, kommentben. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok velünk, kellemes estét, sok gólt, jó NHL, sziasztok!